I remember so much I loved, but I did not know it yet. The way you always look to me for any and everything. I was so happy and I believe there was nothing else for me. Without you here in my life, it would be so empty. A kutatásom az úgy kezdődött, hogy gyerekként magyar iskolába jártam, meg cserkész foglalkozásokra, meg a regős csoportban táncoltam. Mindig volt egy-két illető, aki vagy jött, vagy ment az amerikai szolgálatból. WJCU University Heights, from the campus of John Carroll University. Bocskai Rádió, a clevelandi magyarok hangja. Rögtön bele is vágok a közepébe. Szentkirályi Endre író-történész van a vonalban. November 11-e a veteránok napja volt. Koreában, Vietnámban, Irakban is szolgáltak amerikai magyarok, esetleg clevelandi magyarok? Igen, persze. Az én kutatásom 1950 óta tartottam, úgyhogy a koreai háború időszakban több mint 100 clevelandi magyar szolgált az amerikai hadseregben. A vietnámi háború időszakja alatt több mint 120, abból 20 Németországban, több mint 30 Vietnámban szolgált, és abból 10 hősi halott volt a vietnámi csatapéreken. És akkor később 89 előtt is voltak vagy 60-an, és 1990 óta a mai napig is több mint 50 clevelandi magyar szolgált az amerikai hadseregben. Összesen én 350 nevet számoltam 1950 óta, akik clevelandi magyarok az amerikai hadseregben szolgáltak. Édes kisfiam, elemérkém. Kisfiam, arra kérlek, vigyázz magadra. Én magam kérem a Jóistent, hogy vigyázzon rád, hogy minden baj nélkül egészségesen leszerelhess. Körülbelül 2 héttel ezelőtt kaptam levelet nővérkémtől, Gizikétől. Ő is írta, hogy imádkozik érted. Sok szeretettel ölelek, csókollak, apu. Where have all the soldiers gone? Long time passing. Where have all the soldiers gone? Long time ago. November 11-én ünnepli az amerikai a veteránok napját. És ez legtöbb amerikai iskolában, meg községi helyeken ezt megemlékeznek a katonákról. Clevelandben is vannak katonák, a clevelandi magyarok, akik az amerikai hadseregben szolgáltak. Ezeknek tiszteletére összehívtam néhány veteránt, főleg akik Vietnámba szolgáltak, hogy jöjjenek át egy baráti ebédre. Itt is főznek az emberek pálinkát, töltenek kolbászt, van disznóvágás, betlehemezés, májusfa állítás, csak épp hogy a tizenévesek, amikor mennek májusfát állítani, akkor ugyanúgy április utolsó estjén éjjel kimennek ahhoz a lánynak a házához, csak nem gyalog járják végig a falut, hanem autóval járnak egyik külvárosból a másikba. Rakott krumpli, ez már ilyen kontinentál. Gondoltuk, hogy dobunk össze egy rakott krumplit, aztán kellett hozzá kolbász, tojás, tejfel, megfőztük, összevágtuk a hagymát, a kolbászt, krumplit, és bedobtuk a sütőbe, aztán amikor megjönnek, akkor összejöhetnek. Nagy részben együtt nőttek fel, a 70-es években szolgáltak, 60-as meg 70-es években szolgáltak az amerikai hadseregben, és közülük nagyon sokan Vietnámban is voltak. Yeah, down table. Yeah, double, yeah. Limited on the Hungarian. Tom is limited. Ez barack és ez meg szilva. Akkor ígyunk már. Soon they forget. I look at your eyes and I remember your eyes.
You were a damn Marine in Vietnam, is what you were. I remember. Well, I tried to be. There you were. Who's that, Gulas? I'm losing. Yeah. I'm losing my. You're losing your drink. I'm sorry. I was a Marine in Vietnam too. He was in the Sir? 3rd Marine Division, though. Sir, Yes, I will call you sir. sir, I, Hey, like what I, are you have doing? I have a Marine story. I was in the What's the airborne second like you were. And at this time I was in the 82nd Airborne. I made a jump into the island of Vieques, Okay. which was then occupied by Marines. So being a Hungarian paratrooper, Oh, I decided, now he remembers, I decided I'd go have a beer. So there was this bar, and I walked in, I had my hat on, and a bell rang. And so, yeah, I was covered. A bell rang. These dozen Marines were standing at the bar in the island of Vieques, off the coast of Puerto Rico. And so biggest one comes up to me and says, you walked in there with a hat on. And I said, well, yeah. get your cover off your head. Got you. And so, well, he said more than that. Oh my God. He said, he was a star. you're buying drinks. So I reached in my wallet, I had like $10. I said, for all those guys? Wow. He said, yeah. And I said, $10, what's my other option? He said, fight. I said, I'll have to fight. So then the guy puts his arm around me. He's a big guy, he said the biggest one. Puts his arm around me, he says, you're drinking on us. So I drank with those guys, they wouldn't let me buy. So you Marines are all right. Except for Nazi. What I have to do is apologize to Nick Salapchani because he was my hero. Caught it? Yeah. He was the captain of John Adams' football team, 1959, 6 foot, 200 pounds. This, And he kicked the shit out of me, man. I drink to that. I am not anybody's hero, but you are mine. Oh, baloney. He invited me up to Columbus, Georgia. What is that base, a big base? Fort Benning, Fort Georgia. Benning. And we spent a weekend together, and the last time I saw you, 1971 January. I was still at Albany, Georgia, the legal officer there. What I had to do, I had to put Marines that were wounded in fucking jail because they were deserters. And I told the colonel, I said, they ought to be in hospitals, not in fucking jail. Yeah. I'll never forget that. I hope you understand English. I think everybody does. The ladies will leave the room and we'll drop more F-bombs. That was Vietnam. I want to tell you guys understand all that. the words too. I saw you. Yeah, well, we look different. Okay. Hi, Rich. Here I am again at it. But I guess, as you said, it's going to get better as we go on. You'll get used to talking more of a monologue into it. We were, of course, very much concerned, and it helped to reassure us a little bit, although, we're still thinking a lot about you, and really be careful there. Le fogom fejezni, hogy mamának is legyen még egy kis ideje, hogy mondjon valamit rajta. Nagyon vigyázz magadra, és emlékezz arra, hogy mi mindig gondolkozzunk rád. Nagyon örülünk, mikor halljuk hangodat, és remélem, hogy ez idő gyorsan elszalad. Bocsánatot kérek, nekem nehezen jön a magyar nyelv, mert 3 éves kisgyerek voltam, amikor elhagytuk hazát a II. Világháborúba. As refugees, we lived in Germany, 7 different places, Memmingen, Kemmingen, Oberammergau, München, and so wound up coming to the United States on a large boat in 1951 and settled in Cleveland, Ohio, with many, many other Hungarians. So I was able to speak Hungarian at that particular time because, again, we lived in a Hungarian community on Buckeye Road, and it was very interesting growing up here. When I turned 15, I started thinking about what I should do. And I decided then that I wanted to become an American soldier.
Bocskai Rádió, a clevelandi magyarok hangja. Már is folytatjuk a műsorunkat Clevelandből. Szentkirályi Endre író, történész van a vonalban. A cserkészet Clevelandben 1951 óta működik. Isten haza embertárs a fő alappillérje a munkájának. A cserkész jelmondat légy résen, és mindig segítőkészek. Aki magyar cserkész Clevelandben, az tanul elsősegélynyújtást, táborozást. Ez ad a gyereknek egy közösséget, az önbizalma és a magabiztossága fejlődik, és hogy csoportban tud működni. Nemzeti gondolkozásúak, de nem elítélően, vagyis nem politizálnak, a politika nincsen a cserkészetben. Clevelandben egy átlag pénteken kb. 90 magyar cserkész jön össze, fiatalok. Cserkésznek lenni Clevelandben az ad egy összetartozást, az idősebbek ápolják a hagyományokat, néptánc, regős csoport van, ami minden keddeste gyűl, és törődnek másokkal. Így jellemezném a cserkészeket. Ez a lényeg az egésznek. Van vörös hagyma a tarisznyában, keserű magában, szolga legénynek, a szegénynek, neked is vasoda. Tudom, hogy sokan mentek katonának, de hát ugye ők amerikai katonák voltak, de hát gondolom, hogy megvolt bennük az a becsület, hogy, és tulajdonképpen a gyerekek hamarabb beilleszkedtek, mint az én generációm, pláne nálam idősebbek, és hát azt tudomásul vették, hogy ez az élet, hogy el kell menni katonának. Megkaptuk a második hanglemez felvételedet is, és nagyon örültünk neki. Nem tudom megérteni, hogy miért nem kaptad meg az én 2 levelemet, amit írtam. Az egyik levél Mariettel egy időben ment. Talán elkésett valamennyivel, de remélem, hogy azóta megkaptad. Öt hónapos kiképzést kaptunk 68-ban, mikor befejeztem az egyetemet, Vietnámba szállítottak. Szolgáltam 3 évet a marinoknál, Vietnámba, Ázsiába 21 hónapot, kórházban voltam 3 hónapig, dél-nyugaton voltunk, és ottan a VC, úgy hívták VC, Vietcong, és ezek partizánok voltak. És mi abba vettünk részt. Vagy mi lőttük őket, vagy lőttek bennünket. But the Viet Cong have been seizing the harvest and collecting unbearable taxes from the frightened farmers. Now come the screaming eagles to protect the rice harvest and stop the Viet Cong. 25th Infantry Division, úgy hívták a mi alakultunkat, és ezeknek a helyrésze Kucsi be volt, ez Saigántól kb. 30 kilométerre észak-nyugatra volt, és én ott szolgáltam a Kucsi Base Campbe. Az én feladatom az volt, hogy a csapat, vagyis a unitnak a benzint és a ennivalót, és ezeket osztottuk ki. I was a private and a sergeant, and then I became an officer through OCS, and retired as a colonel after 30 years of service. I served in many places in the United States, in Vietnam, a couple of tours, in special forces. I'm wondering where am I going to go from here, but I'm almost at the end of my life, so it doesn't make any difference. But that's what I appreciate about America, is that it gave me freedom and it allowed me to speak Hungarian freely, and I belong to Hungarian Scouts. Mi a második háborún úgy jöttünk ide, a második háború után, mint menekültek, és a kommunizmus előtt
menekültünk. When I turned 15, I started thinking about what I should do. And I decided then that I wanted to become an American soldier. When we were in Germany, I saw the American soldiers drive by there in their jeeps with their Thompson submachine guns at the ready. And they were very benevolent and kind to us. Basically, they gave us candy. And I think they became a role model for me. I went through high school here, graduated, played some sports, and at 18 I joined the United States Army. Na, elindítottad? Itt kell elindítani. Elindítottam, akkor már rajta van. Rózsika nénivel beszéltem a múlt pénteken. Mondotta, hogy a kis Laci felhívott téged, és hogy beszélgettettek, te is említetted. Rózsika néni megemlítette, hogy Laci esetleg el akar menni hozzád. Öcsikém, én nem akarok beleszólni semmibe se. De gondold meg, a Lacinak már csak 1 hónap van hátra, nem szeretném, hogyha akármi is történne az úton. Kimentek a marinok, én is voltam ilyenen, úgy hívták, hogy ambush. Hogyha valaki elsétál mellett, akkor lelövi, mert várja, hogy valami mozgás legyen, emberi mozgás. Mert az az ember, aki mozog, az ellenfél. Azt lehet lőni. Úgy hívták Free Fire Zone. És leaknáztak mindent, tettek vonalat robbanóhoz összekötve, és nagyon sok marin lábát veszítette, az életét így. I flew slicks, that is troop carriers, the second tour in Vietnam, and we were in fact shot down. And unfortunately, we lost our crew chief, Charles Romero, who had only a couple of weeks left in country, and he was killed by a shot directly to the head. The aircraft took over, hit 80 hits. We went down, we crashed, and we were rescued and were able to come out. Sad, we lost Charles Romero, a very brave man. Voltak barátok, akik elpusztultak ottan. Volt egy barátom, Várdi Sanyi, aki elpusztult, vele együtt voltunk Kentuckyba. And the second time I was flying attack helicopters. So we were shooting at the enemy. Machine guns came from 2 sides, and again, we were shot down, we crashed, and the helicopter rolled over. Fortunately, we all survived. A copter is down in a rice paddy, and the troops run to the safety of other craft as communist snipers try to pick them off. This is my karma, this is my fate. For you I give it all and start again. But I knew what awaited me then. Nézd, ottan aki oda ment, és azt túlélte, sebesülés nélkül, az egy nagyon ritka dolog. Ugye mi a második háborún úgy jöttünk ide, a második háború után, mint menekültek, és a kommunizmus előtt menekültünk. És úgy láttam, hogy most ugye szintén a kommunizmust próbáljuk ott megállítani, és ugye mindegy, hogy jó volt a stratégia, vagy rossz volt, én szerintem rossz volt a stratégia, de az nem beszél attól, hogy a srácok, a fiúk, akik ott szolgáltak, hogy azért mentek, hogy valami jót és komolyt végezzünk, tudjunk elvégezni. Senki nem szerette azt a háborút. Én szerintem még a politikusok sem. I fought with the 173rd Airborne in Dak To, Vietnam. We moved up there from Bien Hoa to counter a North Vietnamese offensive to cut the country in half. This was in June of 1967, after I had finished my tour with the Special Forces. I was a platoon leader, a rifle platoon leader, and we went up there and fought. The North Vietnamese outnumbered us probably 10-1. They were embedded in the area. We lost a company of our battalion, and it was difficult because
All of them were not initially killed. A lot of them were murdered as they lay wounded on the ground. So the North Vietnamese, at that particular time in Dak To against A Company of 2nd Battalion, 173rd Airborne Brigade, killed a lot of our soldiers. We, of course, went back in, and it became a situation where no quarter was asked and none was given. I remember distinctly climbing up a hill that had stairs cut into the side of it after going through 5 North Vietnamese base camps. We met the enemy on top of the hill, and we closed in on them. We fired our rocket-propelled grenades. They fired back at us. We went online screaming airborne. We threw our hand grenades. We overran them. And I will only say that even though the company commander wanted some prisoners taken, that did not happen. So it was a tough situation where no quarter was asked and none was given. We didn't murder anyone. On the other hand, there were no survivors on their side. So that is one that I remember. It's not painful anymore, but I understand that war is, it's an ugly thing, but it's not the ugliest thing that you can find. Losing your freedom is the ugliest thing. Kisapám, én most búcsúzom. Kívánok neked minden jót, jó egészséget. Legyél jókedvű, amennyire lehet azok között, a körülmények között. Nagyon vigyázz magadra, Jóisten áldjon meg és segítsen meg minden utadban, minden munkádban és akárhol vagy. Szeretettel ölel, csókol édesanyád. Ez a karmám, letagadnám le én, hogy veled újra kezdeném, pedig tudtam jól, mi vár már akkor a legelején. Ez a karmám, letagadnám le én, akkor is újra kezdeném, pedig tudtam jól, mi vár már akkor a legelején. This is my karma, this is my fate. For you I give it all and start again. But I knew what awaited me then. I knew from the beginning. This is my karma, this is my fate. For you I give it all and start again. But I knew what awaited me then. I knew from the beginning. This is my karma, this is my fate. For you I give it all and start again. But I knew what awaited me then. I knew from the beginning. Ah.